Halljátok, idekint már javában brekegnek a leveli békák. Ehhez kötődik egy méltán híres népi mondás, mely szerint este, hogyha rengeteg béka hangosan brekeg, akkor egy igazán száraz időszakot élünk át, és már nagyon várják a következő Atarian epizódot. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Frogger egy 1981-ben debütált, mind a mai napig közismert és különféle változatokban és klónokkal megjelenő árkád klasszikus, amelyben feladhatunk kétéltű barátunkkal átevickélni egy forgalmas úton és egy sebes folyású patakon. Kevés a játékot tudnék mondani, hogy a 80-as években gyakorlatilag minden létező platforma megjelent, és sem jobban megragadt volna mind a mai napig a programozó tudatában, de ami még érdekesebb, hogy nem kisebb cég emelte ki zöld barátunkat a mocsából, mint a Konami, melynek olyan közismert címeket köszönhetünk, mint a Castlevania, a Silent Hill, a Contra, vagy éppen az engem kevésbé érintő Dance Dance Revolution. Ne nézzetek így rám, nem a bénázásom miatt, tudok én táncolni, ha kell! És ami még szebb, hogy a Konami mind a mai napig egy elismert cég, és nem számolott föl, mint a kor rengeteg nagynevű vállalata, gondolom ma is gőzerővel dolgoznak az erotikus pacsinkó játékokon. Igen, az erotikus pacsinkó játékokon. Mi? Bizony, rájöttek, hogy nem is a rossz dolog ez a nyerőgépes, de mint ugye a Kaijiban egy fél sorozaton át izgulhatunk, és mi más témával mehetnek jól ezek a pénznyelők, mint a korábbi sorozatok erotikus megalázásaival, amikhez kiábrándítóan csatolják kampányelemként a korábbi részeket? Atarian, te most... hol is tartottak? Ja, igen! A Konami mind a mai napig egy elismert cég, és nem számolott fel, mint a korának jellemző nagy vállalatai, gondolom ma is gőzerővel dolgoznak az erotikus pacsinkó játékokon. Nézd a tudat! Menekülhetsz az igazság elől, nem lesz jobb semmivel! A Konamiból f***a lett és kész! Én magam annak a Commodore 64-es a Famicronon is játszottam a B-kalandokat, és mindkettővel meg voltam elégedve. Atari nyilván egyszerűbb lesz a grafika és hanisabb a hangzás, de pont ez a bárgyúság teszi az Atari-t ellenállhatatlaná, hogy a bígülöket sem az eszükért szeretjük. Igaz, Gingis? Mielőtt még nekileselkednénk a játéknak, nem csak a szoba megjelenésében történt változás, hanem az eszköztárunkban is. A fekete védert összeházasítottam a Campumatel, mert látszóan egymásnak lettek teremtve, és értelemszerűen a ritkábbik alapgépet szeretném kímélni. A játékokat mostantól egy Atari 7800-on mutatom be, aminek hatalmas előny, hogy kompatibilis a 2006-os játékokkal is. Mivel hiába gadja a proci, az új Maria grafikus chip sokkal szebb munkát végez, mint a régi játékokhoz tartozó TIA chip, de a 2006-os játékok és a hanggenerálása okán került beépítésre. Nekem mondjuk nem jön be, hogy az 5200 fémes külemét viszi tovább, egy önálló epizód keretében majd foglalkozom vele bővebben. És igen, ezzel most jutottam a harmadik generáció felé, de mivel az Atari 7800 a Sega és Nintendo háborúban gyakorlatilag eltűnt a frontról és ismeretlen maradt, nektek is érdekes lehet. Akkor most Frogger! Kellemes kis ikrakeltő dallam után indulhat az ugrólábak megedzése. Az első gondolatom az volt a játék közben, hogy vajon honnan jöhetett az ötlet? Nézd szegény pára, hogy átmentek rajta! Az utolsó kívánságom! Írjátok meg a hősi eposzom! Oké. Minden pálya két részből áll. Először át kelni az úttesten, majd a folyamon.
A való életben a békák egy legnagyobb ellenségét képezik az életér és az ivóhely között elterülő strádák, ezért jobb helyeken a kis kétéltőek számára alagutakat építenek az utak alá, hogy a túloldalon egyenesen megterítsenek a ragadozók számára. De ne legyünk rosszmájúak, ha minden béka mögött egy olyan profi játékos állna, mint mi magunk, bizony annyi szerelem születhetne a mocsárban, hogy többé nem kellene étkeztési programokat indítani golyafiókák számára, és Puskás Gábornak sem csak a füle jutna. Sokkal érdekesebb, hogy mennyivel nehezebb teljesíteni a vizes részt, mert hát kedves békák igencsak könnyen a vízbe fullad. Igen, a béka vízbe fullad, hát nem is tudtál róla? Te se figyeltél bioszórát. Persze lehet, hogy annyira szennyezett már a kis patak, A hősvízű kis patak. de akkor mégis a teknősök és a krokodilok miként élik túl, találsaválóak? Ja, azok a kék korongott a teknősök, a pirosak meg a teknőtlenek. Na most iratkozom le saját magamról. A vizes rész ténylegesen sokkal nehezebb, mivel folyamatosan figyelni kell a farönkök mozgására, és fent, mivel a rönk balról érkezik, a bal sarokban lévő lyukba ugrani szinte lehetetlen. Igen, ez a békák végső célja, beugrani egy lyukba és ott vigyorogni. Srácok, elárulnátok, hogy mi a jó ember? A játék egyetlen hátránya, hogy változatosnak nem igen mondható, pár apró elem dobja csak fel, mint a békanászat utajon, mert a zavart már befoglalták a héják. De csak a nehézségi szint lesz elmebeteg a végére. Ennek ellenére egy kellemes kis játék. De korának megfelelő és bátran ajánlom állatbarátoknak és békacombrajóknak egyaránt. Most, hogy milliókhoz jutottál életem igaz története? Technikailag most az Univerzum TV játék következne, nyilván tudjátok, ezt megcsináltam a Kimittyúk döntőre, a 9. rész viszont nem más lesz, mint a Pixels. Eredetileg december 10-e kapcsán szerettem volna egy kis kitérőt tenni, csak nem készült Atari játék a Sopron környéki népszavazásról. Nem, te nagyon hülye, most lesz a Star Wars 7 premierje, és licitáltam 2 darab játékra, de ügyesen feltornázták az árukat 10 000 felé, hagytam a fenébe, nem volt velem az erő. Úgyhogy jöjjön az elkerülhetetlen, beszélgessünk a filmvilág és a videójátékok ölelkezéséről, ami vagy kívánatos lesz, mint egy jókori görög istenpár, vagy gyarló, mint 2 intimkedő meztelen csiga. Mikor lesz már új rész? Nem bekerült eléggé?